Ha nincsen semmilyen szilikonformád, a húsvéti nyalókát akkor is el tudod készíteni. Hajts félbe egy alufóliát, és egy vastag könyv segítségével készítsd el az öntőformát. Ha sikerült levenned a könyvről, akkor igazítsd meg és tedd félre. A nyalókát díszítő csoki nyuszikat úgy tudod legkönnyebben elkészíteni szilikonforma nélkül, hogy előveszel egy sütőpapírt, és erre megrajzolod a nyusziknak a formáját. Ezután fordítsd meg a papírt, és jöhet a csoki. Én tejmentes tábláscsokit használtam, minél magasabb a kakaótartalma, annál szebb lesz az elkészült alkotás. A csokoládé olvasztásának titkairól készítettem egy teljes videót. Ha esetleg nem tudod, mi az a temperálás, segíthet, ha azt megnézed. Ha szeretnél időt spórolni, megteheted azt is, hogy mikrohullámú sütőben olvasztod a csokoládét, de akkor mindenképpen olvasztás funkciót válasz. Illetve fél percenként legalább ellenőrizd és keverkesd a csokoládét, hogy nehogy megégjen. Keresd egy még nem használt, teljesen tiszta ecsetet, majd kezd el kifesteni a nyuszikat, csak úgy, mintha festékkel festenél. Érdemes több rétegben felvinni a csokoládét, hogy minél vastagabb legyen a nyuszi. Én a formát a biztonság kedvéért kikentem egy kis növényi olajjal, hogy a nyalókát könnyen ki tudjam majd venni, de elméletileg ezt anélkül is meg lehetne tenni, hiszen a csokoládé egy kicsit zsugorodik, amikor megdermed, és elválik a fóliától. Javaslom, hogy tedd egy kicsit a nyalókát hűtőbe, mielőtt a nyuszikat ráhelyezed. Én egy kicsit keveset vártam, így a felső nyuszinak a füle bele is olvadt a nyalókába. A második próbálkozásom már sokkal sikeresebb volt. A csoki tojások elkészítéséhez a szilikonformát mosd el, majd töröld szárazra. Pár csepp víz tönkreteheti a csokid. Úgy öntsd a megolvasztott temperált csokit a formába, hogy teljesen tele legyen a minta. Ha tölteni szeretnéd a tojásokat, vagy valami nagyobb formád van, egyszerűen csak ecset segítségével kend ki a mintát. Egy formára készítsd a két fél tojást, hiszen ezeket kell majd összeragasztanod. A megszilárdult tojásokat óvatosan vedd ki a formából. Különösen finoman bánj azokkal, amiknek üreges belsőt csináltál. Mivel ezek még csak fél tojások, össze is kell őket ragasztani. Ehhez egy lábosba tölts forró vizet, majd tegyél bele egy kis tányért. Nagyjából 2-3 percig hagyd bent a tányért, majd óvatosan vedd ki. Töröld szárazra a tányért, és ezután a kis fél tojásokat helyezd a tányérra. A melegtől meg fognak olvadni, és össze tudod őket ragasztani. Ha esetleg nem pontosan illeszkedik a két fél, akkor is az oldalát egy kicsit megolvasztva össze tudod őket igazítani. Ha házilag szeretnéd elkészíteni a tojás csomagolását is, akkor keresd egy alufóliát, és akrilfestékkel színezd be. Én javaslok több színt használni, mert szerintem úgy sokkal szebb lesz. Arra kell figyelni, hogy nem szabad túl vastagon festeni, mert amikor megszárad, akkor megrepedezik a festékréteg. Vizet pedig egyáltalán ne használj hozzá. Ha ki szeretnéd mosni az ecsetedet, akkor utána egy papírszalvétába mindenképpen itasd le a vizet az ecsetről. Mint láthatod, én csak egy irányba húztam az ecsetet, de ha neked jobban tetszik úgy, akkor keresztirányú húzásokat is alkalmazhat. A fóliát nagyjából fél órán keresztül hagyj száradni, ezután használhatod. Egészségügyi okok miatt a csokit először egy sima alufóliába csomagold be, majd ezután jöhet a színezett. Ha nem akarsz az alufólia festésével bíbelődni, akkor megteheted azt is, hogy megvásárolod a legolcsóbb csokit, és ezt kiszeded a papírjából, és újra hasznosítod ezt a papírt. Ha szeretnéd, vásárolhatsz előre színezett alufóliákat is, és ezzel is dolgozhatsz. Én maradtam a papír újrahasznosításnál. Ha tetszett ez a videó, megköszönök egy lájkot.